Vigyázat! Az játék villogó fényeket, hangos hangokat és egy csomó jumpscare tartalmaz. Oké. Itt is vagyunk. Egy váratlan meglepetés. Felismerlek téged. Láttam már az arcodat ezelőtt. Az első 3 helyen. Egyértelműen. Már régóta meg akarlak ismerni téged. Amióta az incidens történt. Az én napomnak kellett volna lennie. Azóta te mindig az utamba álltál. De most megvan az esélyem, hogy megismerjelek. Van valami különleges csak számodra. Ez egy kis játék, amit én úgy hívok, hogy összejövetel. A hellna! Na halli! Srácok, itt is jönünk egy újabb videóval, és elérkeztünk a Nightmare Charge 4-hez. Ugye előző videóban kivittük a Nightmare Charge 3-at 100%-ra, megcsináltuk az utolsó a 6. éjszakát, meg az utolsót, a 7-et. Megnéztük az extrákat, és ki 100%-oltuk a játékat. Meg lett mind a 3 csillag. És megtudtuk, hogy mi történt ugye végül ezzel az egész garázsvásáros cuccal. Na de, most elkezdünk a Nightmare Charge 4-hez. És én azt mondom, hogy szerintem, ja, kezdjünk is bele, nem húzom tovább a szót. Na tehát, new game! Ó. Egy héttel ezelőtt. Mi volt egy héttel ezelőtt? Nem tudjuk. Ó, itt van Ricky Rabbit. Azt gondolom a garázsvásár. Aha. Itt van a csávó. Random csávó, csak úgy. Bejön. És jön. Valamit fitoktat Rickyvel. Ahol levette a fejét. Bruh. Ami a múltban van, annak a múltban is kell, hogy legyen. Vagy marad. A múltban is kell, hogy maradnia. Oké, menő itt menő idézeteket köpkedünk itten, ez durva. Se ennyi volt. Oké. Oké. Oh. Első éjszaka. Te húzd ide a zseblámpádat, és azt mondja, hogy vigyázz a... vigyázz rá, ugye, hogy mennyit fogyasztasz. Hallgass óvatosan bármilyen fura hangra ki a ablakon, ha valamit hallasz, akkor csukd be. Pár lény mindig... pár lénynek be kell kapcsolni a izét. Ó, valaki mindig feletted van, ha hangokat hallasz, akkor világítsd a fényedet. Igen, ments meg a elemeidből annyit, amit tudsz. És nem fognak mindig játszani a hangok. Aha. Alvás az a lényeket el tudja hitetni, hogy alszol, de nem tudsz mozogni, amikor alszol, és csak a pár bizonyos szörnyeken működik. Aha. Annyit tudok, hogy ez a játék az ez olyan, mint a FNAF 4, csak durvább és nagyon hallgatni kell a hangokat. Tehát így alszunk. Hallottalak te. Oké. Tehát nagyon csöndbe kell lenni ez a játékhoz. Annyit tudok. Ó, te. Láttalak. Ezek csak az autók? Ezek csak az autók. Oké, de minden hangot gyanúsnak ezek. Igen, de ahogy mondtam, nem történt semmi gyanús azóta. Azóta semmi gyanús nem történt, úgyhogy... Vagy semmi más nem történt, amióta meg volt a Nightmare Charge 3, úgyhogy a...
Oké. Fókusz. Fókuszban van amúgy a játék. Nem. Na, dude. Na. Ezt megláttam. Hell na. Oh shit, dude. Na. Hallok valakit. Oh na. Oh na. Lélegzés hallottam az ablakomból, dude. Na, ez nem normális. Oké. Ez minden csak nem jó. Tehát az igen. Hát, szia. Csak úgy te jössz. Hogy te ki fasz akarsz lenni egyáltalán? Nem. Fú, basszus. Én már félek itten. Annyit tudok mondani, hogy amúgy egészen jó, hogy most már... Te! Mi a fa? Mi a fasz? Mi a fa? Te ki a fasz voltál? Te ki a fasz voltál? Ott Charles volt? Oh na. Oh na, dude. Oh na, dude. Isten. De megijedtem ettől, geci. Hú. Hallom megint. Hallottam. Basszus. Ez már ijesztő. Ez már ijesztő. Oké. Nem számítottam, ez ilyen durva lesz. Nem, te menj el. Te menj el! Hú, te. Oké. Tippeket majd mindjárt elrejtem, csak tudjátok. Mi volt az a Vine Boom-es hangeffekt? Tőm! Elkezdi tőm! Oké. Hú, basszeg. Basszeg, ez nem tetszik. Hallak. Na, mi van, azt hitted? Nem. Nem, ez nekem nem tetszik. Nem tudom, hogy most hallottak-e. Baszk! Megijedtem a 6 AM-től! Bruh! Oh. Oké, újabb minigame. Jó. Megy uram munkába. Mi a helyzet magával, uram? Picikét el van mosódva, uram.
Hú, basszus. Jó, ez más stresszes volt. Mi a fasz volt ez az első éjszaka? Hú. Remek, szó szerint remek a kezem, nem látjátok, de amúgy remek a kezem. No shit. Mert fura éjszaka. Nos, mindig van holnap. Oké. Ennyi volt. Ennyi volt. Enrique! Ez mi volt? Remélem menüre dob ki, mert meg akarom csekkelni azt, hogy izélek. Nem. Oh no. Másik éjszaka, na várjatok. Haló, mi történt? Oké, szóval én nem tudom mi történt, de az előbb a játék lefolyott, és simán nem válaszolt, úgyhogy én kiléptem gyors, és ja, a helyzet meg van oldva. De várjatok, majd megint meg kell nézni a felvételt. Oké, tehát minden rendben, úgyhogy folytatjuk. Tehát, ott tartottuk, hogy csak hogy lefogyott a játék. Nem tudom miért, de mindegy is. Tehát, semmi nem működik. Oké. Bocs, srácok, volt egy kis biznisz. Oké, tehát tippeket már elrejtettem. Tippek nem kellenek nekem. I don't need tips. Hú, tehát, ez más stresszes, annyit tudok mondani. Jaj, ne. Csak bagolyokat ne. Én utána kubikok a legrosszabbak. Azok főleg azoknak van rémálomkeltő hangjuk. Amúgy tényleg, valamelyiköknek volt valafélelme kubikoktól, mert nekem nagyon. Főleg kisgyerekkoromban. Nem tudom miért, de annyira felrémisztett a hangjuk, hogy többször rémálmom volt tőlük. Nem tudom miért. Nem tudom ki kreálta azt a kurva bagyot, vagy bagolyfélét, vagy bagoly bármi is akar az lenni. De az nem tudom, az foroghat a sírjába, mert minek kellett ilyen démoni hangot adni neki, vagy nem is démoni, hanem ilyen rémálomkeltő szellemsikoltásokat, vagy bármi is akar ahhoz lenni, az nem tudom, az elment a picsába. Köcsög. Charles, te vagy az egyetem mentőm. Megmentőm. Pontosan. Oké, tehát... Jaj, az nem kell. Valaki jött, hallom. Amúgy nem tudom, hogy a fény az le tudja őket ezt tanulni. Én csak remélem. Oké, tehát... Oké, te húzz el, te nem kell lesz. Annyiszor nyomom meg, amikor csak akarom, mert félek. Nem. Nagyon nem. Ó, már 3 betűnink van? Ó, ne. Ó, na. Ajjaj. Oké, tehát szerintem egy elég flashlight flickerés ennek a idiótának, és akkor aztán elmegy. Nem tudom, letesztelhetjük. Hú, ez a játék, ez már félelmet. Nem! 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 Na! Ó, na!
Ott valamit láttam. És az egy olyan dolog, amit én nem szeretek látni. Gúfjágul. 2. Hallottalak, te rohadék. Oké, ahogy a játék mondta, hogyha fura hangot hallunk, akkor én bezárom. Én hallottam bokrot, hallottam lélegzést. Ti be nem jöttök! Ti be nem jöttök! Te ki a fasz vagy? Várj, az te vagy, Pili? Hú, hát bazd meg. Téged aztán elrontott az alkohol, meg a drog. Bruh. Hát mit tettek Billy urammal? Hát Billy a kutya. Azt úgy néz ki, mint akit ellátott a roha. Ja, szarul hangzott. Rímelni akartam volna, de szarul hangzott. Billy a kutya. És úgy néz ki, mint akit ellátott a ruha. Vagy a buta. Engem a buta az jobban hangzik. Amúgy... Amit pont most akartam volna mondani, hogy milyen kibíró, hogy mennyire jól kibírja az az egy izénk, elemünk, azt erre bazd meg, pont akkor megy le az amikor akartam volna mondani, hogy milyen jó kis strapabíró. Ez nem strapabíró, bazd meg. Baszki. Én csak remélem, hogy ezt a játékot így, hogy ki fogom majd bírni. Jaj, ne, téged ne. Oké, te nem kell lesz. Nem. Nem. Te nem. Te nem jössz ide. Nem. Semmi. Nem. Hús. Elég. Jó. Csak legyen már 6 éjjem. Várj, tippeljük meg. 5, 4, az emlegetett szamár! Yeah. Oké. Van még egyszer a csávó. Már szomorúbb. Yo, what happened to my man? What's up, bro? Oké, még átmegy a padnál. Most rossz éjszakád volt? Most sem fura, most csak simán rossz? It's all ruined, bro. It's all ruined. Korán megyek ágyba. Talán nem kapok elég alvás, vagy nem tudok eléggé aludni. Oké, tehát urunk, az nem tud aludni, vagy csak simán nem akar, nem tudom, szerintem nem tud aludni, és ez van. Tehát szarult a napja munkába. Na de várjunk csak. Tudjátok, mint én egyből teorizálok. Szerintem ez az ember itt, aki itt meséli a történetét, meg minden. Szerintem ő a főszereplő, akivel játszunk most a játékba. Ő az, akinek a rémálmai vannak, vagy vannak ezek a rémálomos animatronikok. És be is ment. Yep. Ez a munka, uram. Oké, amúgy megnéztem a felvételt, még közel 20 perce veszek, úgyhogy az még nagyon nem elég nekem. Úgyhogy
Ja, vágjunk bele. Harmadik éjszaka. Amúgy, dude, most nézem. Egyből lemegy, ahogy egyet flashelek, egyből lemegy ez egy betörim. Ez milyen köcsög már? Oké, mindegy. Hát... mehet I guess a gameplay. Dude. Jó, amúgy én szerintem ide csak inkább akkor flashek, amikor valami furát hallok. Vagy pont, hogy nincs ott semmi. Max oda fogok flashelni, ez a 3 helyez. Jó. Más stresszes volt az előző éjszaka, szerintem ez még stresszesebb lesz. Ja, amúgy bocs, én nem beszélek ilyen sokat, de amúgy szerintem nem is baj pár nézőmnek. Mert tudom, idegesítő lett néha a hangom, de it is what it is. Most a fő dolog az, hogy most direkt azt akarja a játék, amit csendben legyek, hogy de most a fő dolog az, hogy túléljünk. Már megláttalak te. Nem, bagolj nem. Na, dude, miért vagy ilyen aktív? Oké. Hallottalak. Amúgy bocsáss, hogy sokat nyelek, de most tudjátok, hogy stresszek. No. Oké, már 2 ilyen van. Ami azt jelenti, hogy gyorsan haladunk. És jól. Hú. Remélem, ettől a nagy csöntől semmi nem hallatszik be a videóban, mert igen, akkor ott vagy kivágom, amennyit tudok, vagy vele kell élnetek. Ó, már megint te. Oké. Hallak. Hallak, te! Két legyet egy csapásra, mi? Én azt mondom. Dude, nem... Ne te bürögjél már annyira izémen. Amúgy most jövök rá. Nem tudjuk csak úgy bezárni permanensen azt az ablakot, tesó. Tehát... Meg azt a szekrényt. Az csak Max erre... Szerintem az Pedro amúgy meg. Mert látszik így fehér. Ilyen fehér panda. Panda alaka van. Tehát ja, ez az ablakot nem tudjuk csak úgy permanensen bezárni. Nem, te nem kell lesz ide. Tehát jó, hogy nem tudjuk csak úgy permanensen bezárni ezt az ablakot.
akkor nem kell aggódni, meg a szekrényen is. Meg az ajtót max bebarikádozzuk. Meg a ventet meg leszikszalagozzuk. Kész, most már sehonnan se jöttnek be. Kész. No gameplay, bro. Elfogyott a budget. Hallottalak, te rohadék. Oké. Nem, te húzz el. Te. Én félek ettől, geci. Ja, te vagy az. Szia. Ami miért? Mind a ketten. Két lejet egy csapásra, megint csak. Double pound ground. Oké. Várjál megint. Try to guess the... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Azt hittem sikerülni fog. Please be 6 AM. Please Andrew John, I need this. Csak mondani kellett. Jó. Emberünk már nagyon szomorú. Mi van? Hallod? Mi van, uram? Mi történt? Talán láttad, hogy valakit megmernek munkába, vagy téged vertek meg, vagy nem tudom. A lényeg az, hogy minden rendben van egyáltalán. Bruce getting a little bit too scared. And worried. And sad. Oké. Mi történik velem? Én nem tudom, ember, de az biztos, hogy én felvételt csekkelek. Oké, tehát a videó az most 27 perccel van, ami azt jelenti, hogy szerintem még megpróbálom a Night 4-et, ha az sikerül, akkor jó van. Akkor véget vetek a videónak, de hogyha nem sikerül, akkor megint véget vetek a videónak, csak ugye majd a kövér videóra hagyom. Hát, nem tudom, uram, nem tudom. Please be good. Legyél jó. Nem tudom. Na, akkor azt mondja, hogy Night 4, igaz? Yep. Night 4. Már lesz is. Bejelentő, hogy hívják ott. Már jön Pedro. Oké. De szerintem nem is fogom megcsekkelni már. Az ajtót, azt nem is fogom már megcsekkelni. Oké. Tehát most nagyon oda kell koncentrálni. Én azt mondom. De még csak specifikus izébe van. Láttalak, te rohadék! Jaj, ne, jól látom, hogy kezd merülni a izém. Az nem jó. Kezd merülni a izém. Guys, ez nem jó. Gyors, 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 gyors! Ne, be van ragadva!
probléma megoldva. Hú, bazd meg. Jaj. Nem, én nekem ez nem tetszik. Charles, menj meg! Köszi, Charles. Sokat segítettél. Oké, koncentrálni kell. Oké. Meg kell tudnunk, hogy nem tudom. Hogy hogyan lehet ezt a szart túlélni. Ja, te vagy az. Szia, Billy. Jó, azért tedd le a drogokat, tesó. Oh no. Oh no, not this guy again. Úgy érzem, hogy végig fut a fülemen a csávó. Vagy ez a bal fülem, vagy a jobb fülemtől, vagy nem. A bal fülemtől a jobba átmegy. Lehet hallani szó szerint, hogy kimegy a picsába. Milyen jó design ez már. Hallottalak. Idióta. Basz meg. Oké. Nem. Nem. Érted, hogy nem? Mert nem. Hú, basszi. Nehéz egy olyan játékot kommentálni, ahol a hangokra kell hallgatni. Főleg, hogy azok a hangok se annyira... Főleg, hogy azok a hangok eléggé halkak tudnak lenni, mert... Értitek? Figyelni kell rájuk, és ezt utálom benne. Miért? Miért csinálod ezt velem? Charles, menj meg! Hoppá. Az a baj, ezzel most elvettem nagy csanknyi betörimet. És igen, a betörimnek egy nagy részét. Mert nem örülök. Mert hogy csak úgy... Jaj, ne. Hamar el tud fogyni. Oké. Vicsió. Eddig csilleszhetünk. Nem te menj el. Nem hiszem, hogy zenét fogok alárakni. Bár csak annak kérdése, mert komolyan mondom, ez a játék egy sírítsen. Hangokon kívül, meg ambience-en kívül nincs semmi más. Oh, nah, dude. Megint. Amúgy az Morton volt? Szerintem az Morton. Ó, de jó. 5 AM van. Ez az. Egy 6 AM jól esne. Egy 6 AM nagyon jól esne. Tudod, hogy a 6 AM nagyon jól esne. Double trouble. Yeah!
Jó, végre meglett a Night 4. Emberem. Te aztán nagyon le vagy hangolva. Te. Hát mi a fasz van már veled? Brut, elkapta a hirtelen depresszió. Szegély. My man got depression. And I can't do anything about it. Oké. Tehát. Nem tudok kiszabadulni tőle. Kitől? Man, what the fuck? Oké, akkor gondolom most a 5. éjszaka kezdődik, de... miért azt mondom, hogy nem? Ezt kövére hagyjuk, úgyhogy mindjárt jövök. 5. éjszaka. Holnapra. Jó, tehát itt is vagyok. Tehát akkor majd, amúgy nem holnaptól, majd akkor, amikor... nem holnaptól, hanem akkor, amikor lesz rá lesz időm videót venni, de... Ja, hé! Első rankkép Nightmare Charles 4-ből 5. éjszakához eljutni a második részbe, de igazából első lenne ez, de... Hé! Nagyon jó haladtunk. Sokkal jobban, mint a Nightmare Charles 3-ba. Úgyhogy, ja. Ijesztő ez a játék? Ijesztő. Szeretnék még vele játszani? Egyrészt igen, meg nem is. Úgyhogy, ja, ennyi lett volna most egyelőre a Nightmare Charles 4-nek a második része. Úgyhogy majd folytatjuk az 5. éjszakát, és akkor majd gondolom lesz még a 6., meg a blablabla, többi szarság. Na mindegy, addigra, remélem tetszett nektek ez a videó. Dobhattok egy lájkot, hogyha akartok, esetleg feliratkozni, blablabla, tudjátok, de nem kényszerítem rátok. Hogyha már tetszett nektek az, hogy én mindentől beszarom magam, vagy összeszarom magam, akkor nekem már az is tetszik. Na mindegy is, úgyhogy ez volt a Nightmare Charles 4-nek a második része. Remélem majd következően találkozunk. Addigra is, srácok. Csasztok! A voice crack! Nem mindegy, csasztok! Bruh!